Az előzmények. Az új Hangix. Egy egész ládányival. Mintha átalakulnának, vagy ilyesmi. Figyelem! Mindenki hagyja el az üreget! Én nem hagyom itt Cubixot! Ne, segítek neked! Segít! Cubix cimborám, ez oda lett! Cubix! Te szegény hős! Hol vannak a többiek? Tudniuk kell, mi történt. Segítenünk kell. Ha? Itt vagyok, srácok! Itt vagyok! Ez az a hely! Cubix! Hol lehet? Elvileg itt kellett földet érnie, legalábbis ebben a térségben. Ezt nem értem, akkor valami nyoma is kellene, hogy legyen. Srácok! Annyira örülök, hogy ideértetek! Miért? Mi a baj? Cubix darabokra robbant szét. Dr. Gagyi pedig utána idejött, és magával vitte az összes alkatrészét. Elvileg a főhadiszállásán van. Cubix. Dr. Gagyi Cubixa. Mikor eljön majd egy szebb jövős, a régmúlt romjain újra nő. Mindig kész, hogy segítsen, számíthatsz rá bármiben. Csupa szívdobott gép játszani hív. De ha bárki rád hoz bármi bajt, csak is ő lesz az is, aki megment majd. Vidd a meddig tart a messzig. Neki vár, oda vár, sosem hagyja fel a dinamítban esély. Igazi harcművész. Csupa-csupa más ez a kéz. Ki kap, aki kikezd bele. Legyünk bele. Itt a rossz. Te vagy az, ki a még rosszabb. Akkor most együtt. Te vagy az, ki a Ki legrosszabb. a rosszabb? Én vagyok az. Nem vitás. Igen. Te vagy az. Hát? Zene állj! Kezdjük már is a vizsgálódást. Tehát... Nyissuk fel ezt az ócskaságot. Hé, nem én vagyok az ócskaság, te faragatlan fúró! Most merre? Balra! Nem, várj! A bal a negatív. Addig lehet negatív, amíg nincs jobb, nem? De talán van jó. Bal. És itt vagyok a dolgok kellős közepében. Egy Solex. Mégpedig kristályos. Végre! Még egy picikét közelebb. Tessék, és most? Most én oda megyek, és majd jelt adok. Ez a jel! De egyszerre csak 3-an gyertek. Ez az. Nagyon jól csináljuk. Figyelem, jöjjön a másik 3. Cerebrix, lassan járj, tovább élsz, ugye? Egyetértek. Légi megfigyelés jelentsen. Senki! Gyere! Mondhatsz jobbat, mondhatsz balt, mindig ugyanoda lyukadsz ki. Várjatok! Jaj! Nézzétek, mennyi roncs! Apa! Mi ez a hely? Mondtam, hogy elszállt a memóriám, ugye? Hát most minden visszajött. Én valaha itt éltem, srácok. Ez pedig itt Dr. Gagyi felvonója. Legutóbb épp ennek a segítségével jutottam ki. Kapaszkodjatok! Ott lesz bent. Régebben jó párszor belestem hozzá.
És ha jól emlékszem, egy labor van ott, benne egy csomó mindenfélével, meg gépekkel, amikkel kísérletezik. Ó. Mi az? Ezektől már régebben is negatív kiütést kaptam. Azt mondom, vonuljunk vissza. Gyorsan, nyisd ki az ajtót! Már azon vagyok. Jaj! Gyertek! Itt vagyok! Estűnés! Mehetünk. Ajaj! Ajaj, mik ezek itt? Elektromos toronyalábok. Kontaktus 15 másodpercen belül. Csináljunk valamit gyorsan! De mit? Én nem félek egy kis áramtól. Yeah! Maximix! 5 másodperc a kontaktusig. Ha csak itt átsorgunk, pillanatokon belül éget palacsinták leszünk. Várunk rá, füstrobot! Jövix! Várunk rá, füstrobot! Jövix! Mágnes be! Jó. Jaj! Hallgass! A mágneses polaritás eltolta az elektromos mezőt. Gyertek át, srácok! Nekem nem kell kétszer mondani. Szép volt, hallgass! Köszönöm, Mágnes ki! Ha jól emlékszem, itt fenn is van egy labor. Lehet, hogy ott őrzik Cubixot. Ez kolosszál! És rák! És ágyú! És karmos! Meg katasztrofix! De miért nem vettek észre? Mert pihenő üzemmódban vannak. Mit csinálsz? Te kolosszál, hallasz? Ahó, ide nézz! Nagy darab, ezt figyeld, mutatok valamit. Vesztes vagy, ez nem vitás, nem csalás, nem ámítás. Nem. Csak nyugi, még nincs vége a dalnak. 0 vagy, te roncsdarab. Semmi, mint a... Nem! Most mi van? Még nem is mondtam semmi rosszat. Mong! Szia, tetszett a tánc? Kolosszál pusztít! Ez az! Gyere apucihoz, sőt, doktor apucihoz! Igen, rosszabb, én vagyok az! A legrosszabb, csak is... Ezek szerint jó híreid vannak. Raska, nos, az a helyzet, hogy a Solex még nincs teljesen kész. Innen stabilnak tűnik. Ne érj hozzá! Raska, ez itt pótolhatatlan. Te meg még lejtenéd. Csupán néhány molekuláris manipuláció, és végre tökéletes lesz. Olyan, amilyennek szeretnénk. Ajánlom, hogy igaza legyen. Igen, igen. Honnan tudhattam volna, hogy ilyen rossz alvó? Csak ki lehet valahol itt menni. Én nem látok egy ajtót sem. Talán ott fenn? Igen, ott. Azt nézzétek! Oda fel kell jutnunk. Tényleg? Maximix! Jól van, úgyis elgémberedtem. Erről van szó. Kösz, Cerebrix. Gyerünk már, induljatok! Menj fel! Rendben. Siess, Ebi! Megvan az ajtó, de nem tudom kinyitni. Gyere! Siess! Nyissátok ki az ajtót, addig lefoglalom! Hé, nagyfiú! Az én táncom nem érdekel? Akkor kövess! Pusztít! Hűha! Connor, siess!
Nos, mik a hírek? Mindjárt mondom. Ah! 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 Oh! Ah! Segítenünk kell neki. Vigyázz! Eddie! Nézzétek csak! Ott lent! Az egy vezérlő, amivel irányíthatóak a robotok. Meg vagy! Pusztít! Jövök, Connor! Én is, haver! Sajnálom, Kolosszál, de itt vége a játéknak. Csak tudnám, hogyan működik. Pusztít! Ah! Ah! Támadási mód aktiválva. Győzelmi esély emelkedik. Kösz, Cerebrix, adj neki! Én jövök! És ez hogy ízlik? Connor, keresd addig Cubixot. Várjunk csak! Maximix, indulj Connor után! Szaladok! Nem kellett volna kikezdened velünk. És most ismerd meg a végzetedet. Felkészülni, céloz és tűz! Jaj, ez mellé. Borzalmasan céloz. Na jó, akkor próbáljuk a letámadást. Győzelmi esély erősen csökken. Kolosszál dühös! Ó! Jaj, Cubix! Ne! Istenem, Cubix! Mit műveltek veled? De én megjavítalak. Esküszöm, akármeddig is tart. Na lássuk. Connor! Raska! Mi áradban? Menj innen! Ó, csak azt akarom mondani, hogy mennyire sajnálom Cubixot. Láttam, hogy mi történt. De hozd be a Robix korba, ott egy-kettőre megjavítják neked. Nálunk sokkal jobb műszerek vannak, mint a gépüregben. Nem beszélve a laboratóriumokról és a szakemberekről. Nem. Cubix az üregbe megy. Velem. Ah! Várunk rá, friss robot! Cubix! Várunk rá, friss robot! Cubix! Végre megszabadultam ettől a ronda emberi testtől. És végre megszabadulok a tiédtől is. Cubix! Cubix! Ha-ho,
bácsi! Mik a fejlemények? Ti itt? Rászka, ő egy... Mi történt vele? Az előbb még itt volt. Ki kell vinnünk Cubixot. Solex, te szép Solex! Végre együtt lehetünk! Egymásra találtunk! Keveredj, kavarodj kékre, hogy meglegyen a fény szüleménye! Nagyszerű! Megvan a molekuláris kölcsönhatás! Rajta, változz át, gyerünk! Kék! Csapás! Na jó. Ég veled, Kolosszál. Azért elismerem, jól harcoltál. Ne, ezek buborékok, mit csináltál? Szerintem rossz gombot nyomtam meg. Most nem látok semmit! Bocsi. Kolosszál pusztít! Csapás! Egy kék épp, ez a jó mindenképp! Jöjjön a géter! Kulcs szó. A kulcs szó kulminál! Tetőzik a vég! Ó, igen! Töltsük fel a végleteket! Vigyétek át a Solex erejét minden egyes drótocskába! A legvégsőbb teremtményem készen áll, hogy világot lásson! De vajon a világ készen áll-e, hogy őt lássa? Várunk rá friss robot Cubix! Várunk rá friss robot Cubix! Hát igen, az első lépés mindig a legizgalmasabb. Ki kell jutnunk innen. Úgy van, lépjünk le. Ha? Nem szó szerint értettem. Ne! Mágnes be! Maximix! Ugorj fel! Hadd mérjem fel már is a helyzetet. Így már jobb. Mi történik? Mintha az egész épület életre kelne. Cubix? Hallasz legalább? Cubix? Csak te tudod megjavítani. Nemo professzor. Olyasmire van szüksége, ami csak benned van meg. Mert Cubix ereje nem elsősorban az épjéből fakad, fiú. De hát, én mit adhatnék neki? Nagyszerű! Lássuk, hogy jön a vég. Kezdődjék az utolsó tánc! Kérlek, gyere vissza, Cubix. Hiányzol. Cubix, te a barátom vagy. Barát.
barát. Tényleg te vagy az? Jó, hogy újra látlak, öreg barát. Öreg barát. Új lökésgátló kéne. Többek között. Ó, srácok! Mi az? Ti is látjátok, amit én? Ez hatalmas. Meneküljünk! Ó, nézze mekkora ez a robot. Figyelem! Mostantól Cubix már hivatalosan sem a legerősebb robot. Szeretném mindenkinek bemutatni minden gép végzetét. A nagy Fulminátor! A főcímdalt Naszvagyi Tamás, Berkes Gabriella és Berecki Zoltán énekli. Írta Csík Csaba. Magyar hangok. Ékesi Gábor, Bogdányi Titanilla, Szalai Csongor, Berkes Bence, Sörös Sándor, Zakariás Éva, Forgács Péter, Tarján Péter, Németh Gábor, Koltai Judit, Sesták Szabolcs, Kis Erika, Csík Csaba Krisztián. Magyar szöveg Kis Barnabás, hangmérnök Pap Zoltán, gyártásvezető Völgyi Judit, szinkronrendező Jenizse András. A magyar változat a Twin Media megbízásából a Central European Studio digitális műtermében készült.